A retard készítmények alatt olyan gyógyszerformákat értünk, amelyek hosszú időn keresztül tartó hatóanyagládást tesznek lehetővé a szervezetben. Különböző formulálási módszerekkel akár heteken vagy hónapokon keresztül tartó hatóanyag felszabadulást biztosítanak, így egy állandó szinten tudják tartani a hatóanyag koncentrációját a szervezetben. A gyógyszeriparban jelenleg ismertek nyújtott hatóanyagládási tablettek, kapszulák, tapaszok, illetve injekciók is. Videónk a retard injekciók működésébe ad némi betekintést. A retard injekciókat általában intramuszkuláris, szubkután vagy intradermális módon adják be. A készítményeket többféle krónikus betegség kezelése során is használják, például a HIV és egyéb virális eredeti betegségek, pszichiátriai és daganatos megbetegedések esetében is. Ezen kívül találkozhatunk retard injekciókkal cukorbetegség, izületi porszkopás, makuladegeneráció kezelésében, valamint fogamzásgátlásra is születtek ilyen formulálású megoldások. Ezekben a kezelési területekben közös, hogy a páciensek napi szintű gyógyszerbevételre szorulnának több éven keresztül. A retard injekciók előnyei, hogy ritkább adagolást tesznek lehetővé, kevesebb fájdalommal és komplikációval járnak a beteg részéről, ami javítja a páciensek hozzáállását a kezeléshez. A retard injekciók alkalmazása esetén a hatóanyag nem egyszerre szabadul fel, mint a hagyományos gyógyszerformák esetén, így nincs egyszerre nagy ugrás a plazma koncentrációban, ami kevesebb toxicitási problémát és mellékhatást okoz a kezelés során. A retard injekciók 62%-a polimer alapú, 19%-a olajbázisú szuszpenzió, 19%-a mikro- és nanokristályos füzes szuszpenzió. A polimer alapú retard injekciókban a hatóanyag egy polimer mátrixba van beágyazva, ezeket 10-125 mikrométer átmérőjű polimergömbökként juttatják a szervezetben. Ezeket a mikrorészecskéket vizes oldatban diszpergálva hozzák injektálható formába. A leggyakrabban alkalmazott polimer a PLGA, de ezen kívül számos más, szintetikus és természetes polimert is alkalmaznak. A természetes alapú polimerek közül kiemelendő a zselatin és különböző cellulóz származékok, a mesterséges polimerek közül pedig a PLA és a PVP. Ebben a retard készítményformában polimergömbökben diszpergálva van jelen a hatóanyag. A kioldódás során először a gömbök felszínén lévő hatóanyag molekulák diffundálnak a vérplazmába, majd a polimer pólusain keresztül kezd felszabadulni a hatóanyag. Ezt követően a lassabb folyamatok kerülnek előtérbe, hosszú idő után az intakt polimerbe zárt molekulák is képesek diffundálni a polimerből, majd a hatóanyag maradéka a polimergömb vízben történő eróziója során szabadul fel. Nem megfelelő formulálás esetén előfordulhat, hogy az első néhány napban a hatóanyag ládása gyorsabb, így megugrik a kezdeti koncentráció, amit azonban már lassabb kioldódás követ. A polimer alapú retard injekciók előállításában kihívást okoz a szűk részecske méret eloszlás tartása az injektálhatósághoz, valamint az előállított szuszpenzió stabilitásának biztosítása. Az olajbázisú retard injekciók esetében a hatóanyagot egy apoláris olajos fázisban oldják fel, melyek a legtöbb esetben növényi eredetűek, például szezámolaj, mogyoróolaj vagy kókuszolaj. A könnyebb injektálhatóság érdekében az olajhoz benzilalkoholt szoktak keverni, hogy csökkentsék az elegy viszkozitását. Az olajban való feloldáshoz a hatóanyagnak lipofil karakterrel kell rendelkeznie, így gyakran hosszú szélláncú vegyületekkel észteresítik a hatóanyagot, például heptanoátot vagy dekanoátot képeznek belőle. Így a hatóanyag produkt formában kerül a szervezetben. Az olajos oldatot általában intramuszkulárisan juttatják be, ahol az olaj egy úgynevezett depót tud képezni a szövetben. Ezt követően a depóból lassan a vérerembe diffundál a produkt, majd az észterkötés hidrolízise után szabadul fel a hatóanyag. Az olajbázisú retard injekciók előnye, hogy könnyen előállíthatók, ezáltal gazdaságosabbak, mint a polimer alapú készítmények. A mikro- vagy nanokristályos szuszpenziókban a hatóanyag nem a kis szemcse méretű, 500-1000 nanométer átmérő kristályokként van jelen, amelyek vizes oldatban vannak diszpergálva. A nanokristályos forma előnye, hogy megnöveli az erősen apoláris hatóanyagok oldhatóságát, ezáltal lehetővé teszi a nyújtott hatóanyagládást. Azonban polárisabb hatóanyagok esetén ez túl gyors kioldódást okoz, ezért ezekben az esetekben vízben oldhatatlan formából készítenek kristályt, például sót vagy apoláris produktot képeznek belőle. A nanokristályok a szervezetbe kerülve egy depót formálnak, ahonnan a kapillárisokon vagy a nyirokrendszeren keresztül kerülhetnek a keringésbe. A készítménytípus hátránya, hogy a többi retard készítményhez képest nagyobb térfogatot kell bejutatni, valamint irritációt okozhat a szövetekben. A mikrotűk olyan speciális retard készítmények, amik nem invazívan juttatják be a hatóanyagot a szervezetbe. A 0,2-1 mm hosszú mikrotűk egy hordozó hátlapra vannak felerősítve, ennek a segítségével helyezik fel a bőrre. Mivel csak a bőr legkülső rétegén hatolnak át, így használható kevesebb fájdalommal jár, mint a hagyományos injekcióké. A mikrotők készülhetnek a polimer alapú injekcióknál is említett biodegradábilis polimerekből, amelyek hosszú idő alatt bomlanak le a szervezetben, és eközben folyamatos hatóanyag felszabadulás történik belőlük.
Az eddig bemutatott retard injekció típusokon kívül ismertek még további készítmények is, például multivezikuláris liposzómák, hidrogélek, liotróp folyadékkristályok, ezek azonban egyelőre kevésbé elterjedt bejuttatási formák. Ennek ellenére a szakirodalomban rendelkezésre áll igen jelentős mennyiségű publikáció, és a retard készítmények kutatása és fejlesztése napjainkban is virágkorát éli.